A német Kraft. Mennyi volt? Na? Kimegy. Zsír. Még csak egy fél pályát vettek rá. Megvan már. Barba volt a sebessége. Hogy kinyeri a védőtől, ki tud elsőként majd a kockázászlóhoz. Még vérszemet kapok, nézd már! Közeledik a ladához. Már féltük a csinálni. Azt hiszi, hogy jössz közeleg, de hogy? Mindjárt behozza. Hát azért messze van a belőle. Ilyen nyugodott. De hol? A porba. És természetesen itt a döntőkben már, mind a C vagy B vagy A döntőben ugye már több körszámot teljesítenek a versenyzők. Pontosabban egy körrel többet, tehát a döntőben 5 kör. Figyelj, csak az egyre közelebb kéne a ladához. Getsz. A technikát úgymond a döntőre, bár Megyesi Misikén néha kicsit ilyen őrültnek szoktam beszélni. Erre a legjobb előttem. Hopp. Még egy van. Most a Fábia, amelyik hamar megtört. Fábia, amelyik hamar Ez miért riasztóval nyomod? De legalább sót csinál érted. De nézd meg, ott van a ladár rajta. Az elején nem passzol, akkor kinyomja a ladár. Figyelj! Még nem jött ki a pályabíró. Utolsó kör, de ott van már a kockázászló.